a mérőiek azért megpróbálnak valamit méghozzá. Most nézhetjük Simon Mátét, aki 3-2-es helyzetet alakíthat ki. Jó a passz, és óriási helyzet, és gyönyörű gól. 1-0 arányban vezet a Kaposmérő együttese. Juhász Péter a második gólját szerzi a bajnokságban, és Simon Máté remek paszt adott, kihasználta a mérő a létszámfölényt, és megszerezte a vezetést a mérkőzésen, méghozzá a második félidő az első félidő 7. percének a végén. Nem tudom, miért mondtam a második félidőt, jó ez a mérkőzés, nem várom én annyira. És Kis Péter rúghatja be a bal oldalról a szabadrugást, nem megy el onnan Nógely, ott áll előtte, Kis Péter nem kérte a 9 métert. Fölnéz, és egy nagyon jó labdát adott. Egyenlítési lehetőség volt ez mindenképpen a marcaliak számára. A 7. percben Juhász Péter rúgta a gólt, akinek sokáig nagyon hosszú haja volt, most már annyira nem hosszú, mert valószínű, hogy megnyiratkozott. Simon, jó a lövés, és csodálatos gól! Az unalmat Simon Máté törte meg, aki a gólpassz után gólt is lő, és abszolút hőse idáig ennek a találkozónak. Simon Máté góljával 2-0 arányban vezet, teljesen megérdemelten a Kaposmérő együttese. A marcali idáig semmit nem mutat a futballból. Érdekes, hogy ezt mindkét együttes megverte, mint a Balatonszárszó csapatát. A marcali épp az előző fordulóban, nagy helyzet, Nógely 3-0! És gólpaszt ad Juhász Péter is. És Nógely góljával 3-0. Kivégzés szemtanúi lehetnek a kedves nézők, hiszen 20 perc elteltével 3-0. Úgy látszik, a mérői játékosokat tovább spanolja az, amellett, hogy nagyon jól játszanak természetesen, hogy közvetítjük a mérkőzést. Nógely, a gólszerző, az egyik, a harmadik gólszerzője passzolja ki Simonnak. Simon szöglet következik, ha jól látom, igen. Meglepte egy kicsit a marcali kapust, Péter Zoltánt, aki belepaskolt a labdába, és így jöhet a jobb oldalról szöglettel. A Kaposmérő együttese Horváth Attilától veszik el a labdát. Vörös. Tovább engedi a játékvezető, érzésem szerint kicsit szabálytalan volt. És ezt viszont most észreveszi a bíró, és fel is mutatja a mérkőzés első sárgalapját, méghozzá Fenusz Tamásnak. És ez most egy gyönyörű labda, Balog Rajmund a lövés, és kevéssel marad le róla a Juhász Péter. Az egész támadást azonban Parrak Zsolt parádés labdája idézte elő, hiszen jobb külsővel csavarta oda. Gyenes 4 embert is odaállít a sorfalba. Nézzük, hogy Virág mire képes. Jó a szabadrugás, és a kapufáról pattan ki, ami Simon Máténak bement az egyik oldalon, az Virág Krisztiánnál kimarad a másikon. Horváth Attila, odarúgnak neki, mert tovább a játék, és ez most nem lesz. És nézzük, Juhász megszerzi-e a 4. gólt. A Kaposmérő megszerzi, Juhász Péternek ez a mai találkozón a második gólja. Csattanó a végére, tehát az első félidő végére 4-0-ra vezet. Nyugodtan mondhatom, hogy közönség szórakoztató mérkőzésen a Kaposmérő együttese. Szabó nyújtja meg előre bal lábbal. Simon Máté 1-1-ben Fenusszal szemben, jó a csel. Simon ismét lerázza a védőjét, Simon
hatalmas gólt akart rúgni, 4-0-nál hozzáteszem, hogy ezt már szabad, pláne úgy, hogy lőtt egy gólt és adott egy gólpaszt, a csel szép volt. Virág, aki már lőtt egy kapufát az első félidőben, most is szabadrugásra vállalkozik. Gyenes nem csoda, hogy odaállít 3 embert is, pedig lehet, hogy 30 méter a távolság. Virág messziről fölé. A Marcali tulajdonképpen az áldozati bárány szerepét játsza a mérkőzésen. Simon Máté szépen teszi neki vissza, bár nem hiszem, hogy így akarta Balog Rajmund. Mehet tovább, odarúg keményen a marcali játékos, teljesen jogos a sárgalap. Az a Sebestyén Gábor kapja, akinek a nevét talán másodszor említem a mérkőzésen. Az első akkor volt, amikor bemutattam a kezdő csapat játékosait. És a Barcs, valamint az első osztályban ugye a Rákóczi. Jó a labda Balog Ádámtól, Simon felé, gyönyörű volt, és Balog Ádámnak már kiárt a gólpassz. Simon Máté a gólszerző, akárcsak Juhász, Simon Máté is 2 gólos, és Simon a 2 gólja mellett gólpaszt is adott, tehát akárcsak Juhász mondjuk. De bevarta oda Simon Máté, ez nagyon szép jelenet volt, magasabb osztályban is simán megállná a helyét. Sebestyénnél a labda, brazilos megmozdulások, és még ez is jó Szántó felé, aki aztán óriásit rúg bele Szabó Andrásba. Elnézést se kér, és szerintem ezért ad neki sárgalapot Bana. 6 perc van még hátra legalább a mérkőzésből, hosszabbítással együtt talán kicsit több. És akkor Szántó hamar megkapta a másik sárgalapot is, Szántó Róbert, és most már megvan az ok, hogy miért nem játszatta őt edzője Fenusz László. 5-0 arányban nyer a Kaposmérő a Marcali ellen a Rekop-Somogy megyei első osztályú labdarúgó bajnokság 9. fordulójában. Én Sinyi Zsolt operatőr kollégám nevében megköszönöm a figyelmüket, Varga Pétert hallották, a viszonthallásra, viszontlátásra. Erre talán még a legvérmesebb kaposmérői drukkerek sem gondoltak, kiütötte ellenfelét a marcali együttesét a kaposmérői együttes. A játékos edzőt, Max Gyulát kérdezném, hogy elégedette a győzelemmel. Hát nagyon elégedett vagyok, főleg a múlt heti mérkőzésünk után túl tudtuk tenni magunkat egy eléggé megalázó mérkőzésen, és nem egy jobb ellenféltől kaptunk 5 gólt. Ma én azt mondom, hogy elég jól használtuk ki a helyzeteinket, és azért egy harcos fiatal csapatot sikerült 5-0-ra megverni. Bár voltak hiányzói, gondolok itt Hortobágyira is az eltiltása miatt, mégis egy olyan szívós csapatot tudott kiállítani, amelyik ugye 5-0 arányban nyerni tudott. Benne volt a mérkőzésben ez a nagy gólarányú siker. Csak azon múlt, hogy a helyzeteinket hogy tudjuk kihasználni. Keresztúron is megvoltak a helyzeteink. Ma az első 3 helyzetünkből 3 gólt tudtunk rúgni, az óriási lélektani előny volt a számunkra. Utána már egy összeroppantott ellenfelet kellett csak mérkőzésbe tartani. Azt mondta Balatinc Géza elnök úr, hogy a 3-6 hely valamelyikére várja a csapatot. Most megzgyűl a játékos edzőt kérdezem, hogy mi ennek a realitása, és hogy te hova várod? Mivel elég fiatal a csapatunk, azért egy fél csapatra való játékos távozott Somogyádra, főleg idősebb korosztály, és a fiataloknak még a mérkőzés rutint, meg a felnőttek közötti játékot meg kell tanulni, rutint kell szerezni, de hogyha az idősebb, rutinosabb játékosaink hozzák tőlük az elvárhatót, akkor a fiatalok is be tudnak segíteni, akkor eredményesek lehetünk, csak ezen múlik. Az előző fordulóban gólt rúgtál, most is beszálltál a mérkőzésbe, hogy érzed magad, hogy megy a játék? Hát én elsősorban edzőnek érzem magam, azért szállok be, csak akkor szállok be, hogyha segíteni kell, úgy érzem, hogy a rutinommal tudok segíteni, de inkább a fiataloknak adom a lehetőséget. Itt van mellettem a vendégek mestere, a marcali edzője, játékos edzője Fenusz László. Hát azt hiszem, hogy ez az 5-0-as vereség nem gondolta, hogy benne lesz a mérkőzésben. Hogy értékeli a találkozót? Hát igen, nem gondoltam pontért, vagy úgy terveztük pontért, vagy pontokért jövünk, de hát
sajnos ez lett belőle. Én nagyon szégyellem magam, remélem a pályára lépő játékosok is magukban néznek. Nagyon szépen köszönöm.